Jó reggelt, 7 óra 53 és már útra készen. A korai indulást a szilenciót semmibevevő olasz fiataloknak köszönhetjük, de így legalább korábban megélhettük a nap első kisebb lehúzását, bár tegnap a recepciós azt mondta, hogy 30 euró lesz egy éjszaka, ami már a 35,2 euróra módosult. A reggel nem indult valami jól az időjárás, nem épp a legszebb arcát mutatta. A távoli sötét felhők nem kecsegtettek semmi jóval, de egy túrán az ember nem tarthat csak azért pihenőt, mert rossz az idő, mint ahogy azért sem, mert rossz az aszfalt. Max lassabban veszi az e fajta akadályokat, sajnos idén kijutott bőven a rossz útminőségből. A nem épp szárnyaló olasz gazdaságot jól tükrözte, amikor elértük a település peremét, ahol egymást érték a tönkrement szállodák. Lehetett látni, hogy a környék egykoron szebb időket is megélt. Idén nagyon kevés német és holland turistával találkoztunk, nem véletlen. Ilyen lepukkant helyre értelmes ember nem jön nyaralni, főleg nem ennyi pénzért. És ahol nincs vendég, ott szolgáltatás sincs. Reggel nem találtunk boltot, ahol vehettünk volna valamit, ami nem drága, így maradt a műzli, amit bevallok őszintén, éhesen sem fogyasztok szívesen. Bár boltot nem találtunk, de legalább művészien megalkotott remek műveket a gondosan kigazolt járda mellett igen. De visszatértünk az SS16-hoz, ahol bár a felhajtó igen rázos volt az annyiszor emlegetett olasz aszfalt miatt, de onnan legalább tudtuk, egy darabig nem kell bolyongani. Előre elárulom, rosszul gondoltuk, mint ahogy sokan rosszul gondolják, hogy Olaszországban nem kell meleg ruházat. Gina erre jó bizonyíték. Ő az első kilométereket pulóverben tette meg. Hogy szegény ne fázzon, komolyabb tempót diktáltam az olasz forgalom ellenére. Ahogy az imént említettem, rosszul gondoltuk, hogy a mai nap sima lesz. Az 5. kilométert sem teljesítettük az SS16-on, amikor az átalakult egy autópályává. Ott a helyszínen elmorzsoltam pár nyomdafestéket nem tűrő mondatot, majd kerestünk egy menekülő utat. Később azért megnéztem, itt egy 12 km hosszú szakaszon építettek autópályát egy 1000 km hosszú úton. Azért érzik a logikát. Nekünk most szerencsénk volt, mert az autópálya előtt pont volt egy lehajtó, kicsit kacifántosan, de megtaláltuk a számunkra jó utat. Miután megküzdöttünk az aluljáró vízelvezetőivel, végre bejutottunk Cesenaticoba, ahol a vágott fű és a leanderbokrok gondozása a városvezetés igényességét, az eldobált szebét pedig az emberek igénytelenségét jól mutatta. Ekkor már szinte feladtuk, hogy valaha látunk valami szépet ezen a túrán, ebben az országban. De Cesenatico központi hely előtt le a kalappal. A működő és kulturáltan kinéző szállodáktól a normális bicikliútig minden is volt. A strandok mellett volt kiépített röplabdapálya, igényes tavernák és stílusos pepitamintás járda. Sajnos a bicikliutat itt is sokan nézték járdának, de hát ez Olaszország, a közlekedés eléggé sajátos. Németországgal ellentétben itt a záróvonal nem egy képzeletbeli betonkerítés. A kis terrautó gond nélkül áthajtott rajta, de az őt követő rendőr is. Na most, ha a végrehajtó szerv nem tartja magát az előírt szabályokhoz, akkor garantáltan a folytatásban is látunk hasonlókat. 100 méter után egy férfi gyalogolt hosszába az úton, de legalább volt rajta láthatósági mellény, mert hát az mint egy erőpajzs megvéd mindentől. Pár méterrel később egy férfi körülnézés nélkül enyhénségen csámborgott az úton, ráadásul mindentől is megvédő pajzs nélkül. És most várjunk 4 másodpercet. Na ennyi kellett, hogy egy Jedi lovag hajtson ki elénk körülnézés nélkül, ő biztos érezte, hogy nem jön senki. Majd 24 másodperc múlva hajtok bele egy akkora kátyúba, ami bár kárt nem okozott a biciklimben, de a vesém lejjebb csúszott pár centivel. Osztok! Meg. De nem volt idő a panaszkodásra, mert a tenger felett tornyosuló sötét felhők láttán kevés meteorológus jósolt volna jót. Majd 50 méter múlva belefutottunk egy lezárásba. A bicikli hídon felújítási munkák folytak, így az előttünk álló olasz csapatra voltunk hagyatkozva. A társaság talált egy poros köves járdát, ahol végre átkelhettünk a csatorna másik oldalára. Igaz, itt is a fel- és a lejáró rámpa kivitelezése nem volt a legkifinomultabb. A végén ráadásul még tábla sem jelezte, hogy a jobb vagy a baloldali poros rátós valami vezet Riminibe. Pár száz méter után az út bár sokkal kulturáltabb arcát mutatta, azonban egy férfi a sok közül már kevésbé volt az. Gina az elővigyázatosság jegyében egy picit csengetett a nekünk háttaláló hölgynek, hogy nehogy kilépjen elé, ezért cserébe a vele beszélgető úr hátba akarta verni. Szerencsére az elszántsága ellenére ez nem sikerült neki, de arra jó volt, hogy a kedvünket megint hazavágja itt Olaszországban. Ahogy azt már korábban is észrevettük, mihez kiértünk a turisztikailag közkedvelt helyekről, azonnal megjelentek hanyatlási jelei. A pusztuló félben lévő szállodák egymást érték. A kitört ablakok nem arról tanúskodtak, hogy ez a pusztulás új keletű lenne. Megnéztem a neten, és a 2022-es felvétel is alátámasztja, hogy bizony nem tegnap zárták be ezeket a helyeket. De az olaszok mentségére annyit, hogy azóta legalább az utat felújították.
Fél óra után beértünk Riminibe, ahol rögtön belefutottunk a régi városfalba. Ez egy kicsit javított a hangulatunkon, de nem is vártunk mást a várostól. Pár méter után elértük a Marecchiát. Az itt látható víz valójában nem egy folyó, inkább már csak egy csatorna. Ókori nevén Ariminus, erről kapta Rimini a nevét. A régi folyó mentén elbicikliztünk a Tiberius hídhoz, mely a régi településen még központi helyen állt. Azóta Rimini átalakult. A folyót elterelték és a régi ág nagy részét lecsapolták, illetve feltöltötték. A híd fontos szerepet töltött be, de még a mai napig is használják. Igaz, már csak gyalogos és kerékpáros forgalmat bonyolítanak rajta, de még a második világháborúban is fontos szerepet töltött be. Ez volt az egyetlen híd a Marecchián, amit a visszavonuló német csapatoknak nem sikerült felrobbantani. A Corso di Auguston elsőnek elbicikliztünk a Piazza Cavourra, de sajnos nem nagyon gyönyörködhettünk a 12. és 15. századi palotákban, mert a sötét viharfelhők egyre közelebb settenkedtek. A város másik főtere a Piazza Tre Martiri. A nyílt téren jobban megmutatkoztak a sötét felhők, de sietősen nem vehettük a figurát, mert a több száz évet megélt járólapok szétrázták volna a felszerelésünk. Másrészt a szerdának köszönhetően vásárnapot tartottak, így a tömeg is rákényszerített az óvatosabb haladásra. Mire elértük a tér déli részét, már tolnunk kellett a kerékpárt, épp ezért választottunk egy párhuzamos utcát. Ott gyorsan eljutottunk az Arco di Augustohoz, ahol már a szél akkora volt, hogy a profi kamerám mikrofonja is megérezte. A 10 méter magas ókori városkapu Augustus tiszteletére épült, amit a neve is hordoz. A kapu nem állt mindig ilyen magányosan. A 20. századig a városfal része volt, azonban azt a fasiszták lebontották. Azt nem tudom milyen célból, de nem volt egy jó döntés. A felvétel idejekor a szél egyre viharosabbá vált, így sokat itt sem időzhettünk. Mire elhagytuk Riminit, már csak egy kérdésünk maradt, hogy csúnyávázunk, vagy csúnyávázunk. Tudtuk, meg vannak számolva a perceink, amit még száraznak mondhattunk. Az első csepp esőnél azonnal megálltunk és felvettük a poncsókat. San Marinontól kevesebb mint 5 kilométerre már szakadt. Ekkor elgondolkoztunk, hogy visszaforduljunk és búcsút intsünk Gina 9. biciklivel meghódított országának, vagy bőrigáz vagy pipával gazdagodjunk. Egy bölcsebb harmadik megoldást választottunk, persze ahhoz az is kellett, hogy találjunk egy bevásárló központot, ahol a fedett, esőtől védett területen megszabaduljunk a poncsóktól, és a telefon, meg a józanés segítségével kitaláljuk, mit évők legyünk. Mivel nagyjából ebédidő volt, arra a következtetésre jutottunk, hogy beülünk egy étterembe, ott megkajálunk és várunk egy picit, hát ha tisztul az idő. 900 méter után volt egy étterem, de a ruházatunk miatt nem voltunk szívesen látott vendégek, de legalább elmondták, hogy 200 méterre van egy hamburgeres, ahol bár nem életünk legjobb burgerét kaptuk, de legalább laktató volt. A 28 eurós ebédben nagyon kivetnivaló nem volt, maximum az ára. Mindenkinek a saját döntésére bízom, hogy a közel 12 000 forintos gyorséttermi ebéd sok vagy elfogadható. Főleg, hogy a kezemet inkább az ereszből kifolyó vízben mostam meg, mintsem a helyi mosdóban. Bármennyire is hihetetlen, mire mindennel végeztünk, teljesen kitisztult az idő, így nem kellett feladni San Marinót. Másfél kilométer után láttunk egy technikai parkot, a pár tucat helikoptert, repülőt és más katonai eszközt érdemes megnézni, persze ha valaki nem sajnál 15 eurót kiadni egy belépőért. Bár csak ezért ideutazni nem érdemes, igaz, útba esik San Marino felé. Csak úgy, mint a pár kilométerrel visszább lévő gurkatemető, ahol több mint 600 katonai sírt nézhet meg az odalátogató. 13 óra magasságában elértük a határt. Ginának már csak méterei voltak hátra, hogy elmondhassa, meghódította a 9. országát biciklivel. A határátlépés még így sokadjára is felemelő érzés, pedig semmi extra. Valahogy úgy érzi az ember, hogy új lapokkal indul, pedig tekerni mindenütt kell, gondok mindenütt vannak. Talán az utak mások, de itt San Marinónál ez sem változott. Azonban a domborzati viszonyok kezdtek megváltozni, ahogy közeledtünk a főváros felé. Eleinte csak visszavettünk a tempóból és egyre kisebb fokozatba kapcsoltunk. Aztán Gina tolásra kényszerült. A meleg miatt én minden árnyékos helyet kihasználtam a pihenésre, majd amikor Gina kicsit eltávolodott, utána lettem, hogy a következő árnyéknál ismét megállhassak. Azonban a kempinghez vezető mellékút már annyira meredek volt, hogy nekem is le kellett szálljak. Gina kissé neheztelt rám, hogy miért ezt a kempinget néztem ki, de később kiderült, hogy a Vác méretű országban csak egy kemping van, viszont még Vácon a Dunában gyönyörködhetünk, itt a távoli Adriai tengerben. 14 óra 20-ra beértünk a kempingbe. Nagyon igényes volt, és csak 38 eurót kértek el egy éjszakáért. Itt volt WC papír is, amivel az olasz testvérei nem büszkélkedhettek.
Extra szolgáltatásként pedig volt buszjárat fel a fővárosba, amiért kevesebb mint 5 eurót fizettünk oda-vissza. Mi busszal mentünk fel San Marinóba, ami neve megegyezik az országéval, de felvonulval is megközelíthetjük Borgo Maggiore felől. Az ország és a főváros is tiszta, messze jobb, mint Olaszország, még ha ugyanazt a nyelvet is beszélik. Miközben jártuk a meseszép utcákat, olvastunk kicsit a történelméről. Először is fontos megemlíteni, hogy 301-ben alapították. Még egyszer, 301-ben! Az európai államok ekkor még sehol nem voltak, így Európa legrégebbi állama és a világ legöregebb köztársasága, de az egészben a leghihetetlenebb, hogy ekkor még javában létezett a római birodalom, sőt a birodalom központja maga Róma csak 225 km helyezkedett el. Az akkori világ legnagyobb hatalmával rendelkező birodalom területén egy szerzetes gondolt egyet és alapított egy saját államot. Természetesen a mai méretét csak évszázadokkal később nyerte el. A városról most sokat nem mesélnék, mivel a házak, a kilátás és az ott látottak magukért beszélnek. San Marino szinte mindig független volt, szinte soha nem foglalták el. A napóleoni időkben extra területekre tehetett volna szert, de a függetlenség jegyében ezt visszautasították. Némi történelmi érdekesség mellett megemlíteném, hogy turisztikailag nagyon is felkapott hely, annak ellenére, hogy nincs tengerpartja. Nem horrorisztikus árat kérnek el az éttermek, sőt talán még olcsóbb is, mint Olaszország. Mindenki nagyon kedves volt. Kimerem jelenteni, hogy ide tényleg érdemes elutazni. Ajánlatos végigsétálni Monte Titanohoz vezető hegyésvényen, az ország legmagasabb pontjához. Azonban nekünk ez nem jött össze, mert ismét elkezdett cseperegni. De hogy mi is történt, élőben bejelentkeznénk a kempingből. Úgy azt meg kell, hogy említsük, hogy fölmentünk San Marinóba, maga a fővárosba, voltunk a várba, és láttuk, hogy nagyon kezd rossz idő lenni, plusz nem tudtuk honnan indul vissza a busz, plusz nem tudtuk mikor, meg még volt egy pár probléma, hogy például leesett a vércukrom, úgyhogy a másik kastélyt azt úgy néztük meg, hogy így, vagy nem néztük meg, mert benyúltam a zsebembe, és azt mondtam, hogy ha fej lesz, akkor nem nézzük meg, nem, akkor megnézzük, ha írás, akkor megyünk haza. És írás lett, és elindultunk haza, és 3 másodpercig vártunk a buszra, na jó, kicsit tovább, 30 másodpercig. Elindult a busz, és elkezdett esni az eső. Nem, mert előtte elkezdett esni az eső, hogy jöttünk le a várból. Igen, az igaz, csak akkor már jobban. És akkor leértünk ide a kempinghez, akkor már eléggé esett, úgyhogy tök jó, hogy lejöttünk szerintem. De így szerencsénk van, mert a felhőszakadása még Olaszországban volt. Nem már ezzel. De hát én még főzöm. De magától majd megnézzék. Kár a gázpatoron. Én is úgy szoktam csinálni. Hát jó, tényleg. De kicsit ott áll, az jó az. Hát jó, de amit te megeszel, nem hiszem, hogy én is megeszem. Szerelem, a biciklitúrázás az nem a luxusról szól. Ez nagyon nagy luxus porkaját enni valóban. Reggelink műkaja volt. A gázzal is spórolni kell. Reggelink műkaja volt, az a vacsoránk műkaja. El tudom képzelni. YouTube-ra föltöltöm a videót. Bíró Géza alázza a nőket. Hát ne haragudj, de ez a 3 kilométer. Tettek én róla, hogy ilyen meredek volt ide az út? Tehát. Ezt kérlek szépen köszönj meg a tektonikai erőknek. Ők emelték ezeket a hegyeket, nem én. Köszönj meg a San Marino, de van nehéz szó. San Marinóiaknak, hogy ilyen utat csináltak. Na, kikapcsolom, megesszük ezt a... Hát én még várok az enyémmel akkor. De azért kikapcsolom. Vacsora után még írtam a naplót, idén nem vittünk magunkkal erre alkalmas füzetet, egyszerűen az aktualitását vesztett térkép hátuljára írtam az aznap történteket, majd lefényképeztem a szöveget, így digitalizálva azt. Majd a papírt a szelektív tárlóba helyeztem. Ezek után elpakoltunk és elmentünk aludni.